Sziasztok! Üdv a csatornán! Én Bacskai Péter vagyok, és szeretném bemutatni nektek a Ducati Diavelt. Nagy meglepetést keltett a Ducati a 2010-es milánói motorshown. Ekkor mutatta be ugyanis a Power Cruiser kategóriába szánt követelőjét, a Diavelt. A Power Cruiser kategóriát a Yamaha V-Max alapozta meg egészen korán 1985-ben, majd a 2000-es évek elején lépett be a Harley Railroad és a Triumph Rocket. Egészen a Diavel 2010-es bemutatásáig az említett Rio uralta a kategóriát, azonban a Diavel megjelenése alaposan felkavarta a piacot. Érdekesség egyébként, hogy nem a Diavel volt a Ducati első cruisere. Még 1986-ban mutatta be a gyár az Indiana típust, azonban az első próbálkozásuk eléggé gyengére sikerült. Nem úgy a második nekifutás. A Diavel hatalmasat durran, 162 lóerős teljesítményével, méretéhez képest könnyű súlyával és a megjelenésekor ultramodernek számító elektronikus vezetés segédleteivel szempillantás alatt a kategória csúcsára ugrott. A kulcs nélkül indítható 1198 köbcentis L2-es, azaz 90 fokos VR rendezésű hengerenként 4 szelepes motor karakterisztikája a Ride-by-Wire technológiának köszönhetően 3 különböző módban variálható. Sportállásba kapcsolva 162 lóerő a maximális teljesítményleadás robbanékony gázreakció mellett. Touring módban a maximális teljesítmény marad, azonban a gázreakció kissé finomabbá válik, még urban állásban 100 lóerős teljesítménnyel gazdálkodhatunk, így a városi forgalomban egészen könnyedén kezelhetővé válik az egyébként agresszív motor. A további elektronikus segédletek közé tartozik a 8 fokozatban állítható kipörgésgátló, illetve a kikapcsolható ABS is. Egyébként a kipörgésgátló is teljesen kikapcsolható, ebben az esetben azonban nagyobb gázadásra könnyedén elforgatja a nyomatékos V2 a 240 széles hátsó kereket. A fékek a Ducatitól megszokott Brembók, természetesen gyárilag fémfékcsövekkel szerelve, a visszaváltásoknál pedig csúszókuplung ügyel testi épségünkre. A motor méreteihez képest kifejezetten könnyen kezelhető, köszönhetően 230 kg-os menetkész tömegének. A dönthetőség és a kanyarodás képesség a hosszú tengelytáv és a 240-es hátsó kerék ellenére meglepően könnyed. Az előbbieknek köszönhetően széles hátsó gumi és hosszú tengelytáv, a Diavel állórajtoláskor igazi dragbike-ként viselkedik. Megjelenésekor a leggyorsabb 0-100-as sprint tempójú motorkerékpárok közé tartozott, ügyes motoros könnyedén éri el kevesebb mint 3 másodperc alatt a 100-as tempót. Nagyobb sebességnél természetesen a légellenállás közbeszól, mégiscsak egy naked bike-ról beszélünk, illetve az alapvetően egyenes, cruiseres üléspozíció sem kedvez a tempós, tankra hasalós haladásnak. Ennek ellenére a végsebesség valahol 270 km/h környékén van. Amennyire nem barátja az üléshelyzet a légellenállásnak, annyira kényelmessé teszi a hosszabb távú utazást, sőt az utas is meglepően kényelmes pozícióban foglalhat helyet. Az első generációt 2014 végén váltotta a rácfelvarrott második, melyet legkönnyebben a módosított, teljesen ledes fényszórójáról lehet felismerni. A külsőségek mellett a hengerfej is módosult, dupla gyertyás gyújtást kapott. Az alapkivitelek mellett az évek során számos speciális kiadás is megjelent, melyek leginkább különleges fényezésükben és extra kiegészítőikben térnek el egymástól. Ilyenek voltak az AMG Edition, a Chromo, Titanium és Diesel kiadások, mely utóbbi nem traktormotorral szerelt, hanem a divatmárka színeibe öltöztetett kivitelt jelentett. Az itt bemutatott motor is egy ilyen különleges kiadás, Magyarországon egyetlen darabja, egy 2013-as Blue Stripe kivitel. A kivitel jellegzetessége nem csak a motorkerékpár fényezésén hosszában végigfutó fehér csík, hanem az egyedi karbon kiegészítők, a különleges fehér színű felnik, a szálcsiszolt alumínium légszűrőfedelek és az alapkivitelhez képest átdolgozott, kényelmesebb ülés. Hogyan viselkedik a Diavel a mindennapokban? Ahogyan már említettem, az üléspozíció kifejezetten kényelmes. Egészen mélyen ülünk a V2-es erőforrás mögött, ennek köszönhetően egyenes háttal a csuklónkon minimális terheléssel tudunk utazni. A mély ülés pozíciónak köszönhetően lámpánál megállva még az alacsonyabb motorosok is teli talppal támaszkodhatnak a talajon, illetve szintén a mély ülés pozíció előnye, hogy megfelelő támaszt nyerünk a gyorsítások során, melyre bizony szükség is van, hiszen a nyomatékos erőforrásnak köszönhetően a gyorsítás
gyorsítás sportmódban igazán ülésbepréselő tud lenni. A V2-es sportüzemmódban egészen alacsony fordulatról elindul, és pillanatok alatt eléri a 10.800-as leszabályozási fordulatot. Városi motor karakterisztikára váltva viszont kényelmes, városi krúzolós géppé válik a Diavel. Méretei ellenére nagyon könnyedén veszi a városi forgalomkerülőkkel tarkított akadályait, egyedül a motor hőtermelése az, ami városban nem a barátunk. A jobb oldalon elhelyezett kipufogó leömlők bizony grillezik a combot lassú araszoláskor, és a V2 sem szereti az alacsony tempót. Ellenben lámpától lámpáig még az ezres sportmotorok sem igazán ellenfelek. Igazán jól országúton érzi magát a Diavel, a minden tekintetben állítható első és hátsó futóműve jól teszi a dolgát, a motor cruiser jellege ellenére mélyre dönthető, és a 240-es kerekek nagyon jól betapadnak ki gyorsításkor. Ahogyan említettem, utassal is egészen kényelmesen használható a gép, ebben az esetben azonban érdemes az Urban vagy Touring üzemmódot választani, így mind az utas, mind a vezető jobban fog járni. A túrázást csak a gyakori tankolások fogják megszakítani, a 17 literes tankkal 200 km-nél sokkal hosszabb táv megtételét ne tervezzük. A motornak gyári kipufogóval is kellemes, még éppen nem túl hangos hangja van, akinek ez annó nem volt elég, rendelhette a típust gyári terminioni rendszerrel is. A bemutatott motorkerékpár egyébként eladó, a videó leírásában megtaláljátok a használtautó.hu-ra mutató linket. 12 000 km futott, Magyarországon vásárolt, és az országban az egyetlen Blue Stripe kivitel. Amennyiben tetszett a bemutatóm, kérem, dobj egy lájkot és iratkozz fel csatornámra, hiszen újabb motoros és autós tartalmakkal szeretnék jelentkezni. Köszönöm a figyelmet!